A legendás Harcsás vizeken című filmsorozatomból kihagyhatatlan a Tisza-tó. Érkezésemet egy helyi sajátossághoz, a kagylók nagyszámú pusztulásához időzítettem. Amikor ez a természetes táplálékforrás elérhetővé válik, akkor szinte minden hal, így többek között a harcsa is ezt keresi és fogyasztja. Azonban az sem titok, ahhoz, hogy ez a film végül elkészülhessen, többször vissza kellett térnünk. A horgászataim során megtapasztaltam már, hogy vannak könnyű, közepesen nehéz és nagyon nehéz vízterületek, ahol keményen és alázattal meg kell dolgozni a vágyott halért. Van, amelyik víz ezt viszonylag gyorsan megadja. A Tisza-tó viszont szinte soha nem kedvezett nekem elsőre. Évek óta horgászom itt, tudom milyen szeszélyes. Kiválóan bemutatja és szemlélteti ezt a 4 évszak horgászbottal a Tisza-tavon című filmsorozatom, amelyet 2 évig forgattunk. Gyakorta nagyon nehéz, kiszámíthatatlan horgászatok voltak azok is, de pont ettől lettek különlegesek, és talán megismételhetetlenek azok a filmek. Imádtam azoknak a horgászatoknak és forgatásoknak is minden percét. Először június közepén, közvetlenül a harcsatilalom után érkeztünk meg Csapi Károly kollégámmal Tiszaörvényre, a Kormorán kikötőbe, állandó szálláshelyünkre. Nem húztuk az időt, egyből csónakba szálltunk, hogy mielőbb megkezdhessük a horgászatot. A partról is sok ígéretes helyet kínál a tó, de csónakban ülve sokkal többet látunk ebből a fenséges vízterületből. És sokkal több esélyünk nyílik a jó haltartóhelyek felfedezésére és meghorgászására is. Számos alkalommal jártam már erre, jól ismerem ezt a területet is, de soha nem tudok betelni a látványával, hiszen minden hónapban más és más arcát mutatja. Mindig sikerül felfedezni valami új, eddig nem látott dolgot. Terveink szerint a Poroszlói medencében akartunk horgászni. Ahogy kiértünk a nyílt vízterületre, egyből szembetűnő volt a sűrű víznövényzet. A buja súlyommezők vették birtokba a hatalmas vízterületet. Ez itt a nyári időszakban megszokott látvány. A vízkezelő viszont nem hagyja teljesen elhatalmasodni, a Tiszatavi Sporthorgász Kft. Munkatársai rendszeresen kaszálják, gyérítik a növényzetet. Ha ezt hagynák besűrűsödni, ha nem lennének járatok, folyosók a növényzetben, olyan sűrű vízinövényszigetek jönnének létre, amelyek a fényt már nem engednék be, és oxigén sem tudna itt termelődni. Ez a halak és a benne élő vízjáratok halálához is vezethetne, ezért is kell ezt folyamatosan gyéríteni. Aki először jár itt, valószínűleg szájtátva nézi ezt a vadvízvilágot. Talán sokan el sem hinnék, hogy mindez emberi beavatkozás által jött létre. A Tisza folyó korábban csak áradások során járt, árterületei kaptak állandó vízborítást a Tisza-tó létrehozásával, amelyet kezdetben kiskörei tározónak neveztek. 2023-ban ünnepelte az 50. születésnapját a Tisza-tó, amely nem egy összefüggő, hanem 4 különálló tóegység, a Valki-medence, a Poroszlói medence, a Sarudi medence és az Abátszalóki medence együtteséből álló tórendszer, kiegészülve számos kisebb-nagyobb kubikkal, mellékággal, holtággal, amelyek mindegyike kapcsolatban van egymással, szabad átjárás biztosítva a víztestek között. A Tisza-tó teljes területe 127 négyzetkilométer. A tó állandó vízszintjét a kiskörei vízierőmű biztosítja. Ez a hatalmas gát a Tisza vizét megtartja, felduzzasztja, így jön létre mögötte az óriási tórendszer. A tározótér ezen részén úgy éreztük magunkat, mintha egy botanikus kertbe csöppentünk volna. Ekkor virágzott a gyönyörű, sárga virágú tündérfátyol és a tavirózsa is. Viszont hiába kerestük, hiába kutattuk az elpusztult kagylókat, egyetlen darabot sem találtunk. Gyönyörködtünk a természetben, csodáltuk a növényeket, az állatokat, de új tervet kellett kitalálni, mert egyszerűen korábban érkeztünk, mint kellett volna. Persze mindig fel vagyunk készülve a váratlan helyzetekre is, így a tavat tápláló egyik öblítő csatorna felé vettük az irányt, bízva abban, hogy találunk itt a bokrok alatt megbújva néhány harcsát. Egy ígéretes, küszögtől hemzsegő helyen megállva, a nadállyal és gilisztával csalizott horgomat a belógó ágak alá közvetlenül a part szélébe sikerül dobni.
már azt hittük, hogy nem lesz semmi, de késő délután megérkezett a környék ura, és kezdetét vette egy brutálisan intenzív fárasztás. Mi volt a baj? Hová lett a harcsa? Képzeljétek el, hogy a 60-as fonott főzsnormat is eltépte a harcsa. Hogy mekkora volt? Nagy, túlságosan nagy. Ezzel a felszereléssel, ezzel a főzsnorral eddig minden harcsát sikerült ilyen helyről is megfogni. Most viszont kevésnek bizonyult, vagy talált egy olyan faágat, amelyen kagylók lehettek. No, azok nem kegyelmeznek, a legvastagabb nyomot is elmetszik. Sajnos az utóbbi időszakban sok nagy testű halat veszítettem a világ különböző pontjain, de ezekből okulni kell, a tanulságokat le kell vonni, a felszerelésen, amit kell, módosítani kell. A káromkodás vagy a siránkozás ezeken a helyzeteken már nem javít. No, de nem szeretem az elvaratlan szálakat. 2 héttel később, július elején újra visszatértünk. Késő délután volt, már mire vízre szálltunk. Nem volt könnyű most sem elpusztult kagylókat találni, de már több volt, mint korábban, hiszen akkor egy darabot sem zsákmányoltunk. Viszont sikerült annyit szedni most, hogy tudjunk horgászni. Majd a Porosztói medencében találtunk egy olyan részt, amely ígéretesnek tűnt, mert itt valamelyest nyugodt vízen tudtuk a csónakot rögzíteni. Ami aggasztott, hogy az északnyugati szél nem akart enyhülni, sőt, éjszaka tovább erősödött. Itt egy szép cupák! Késő délután a legjobbnak vélt fényváltás időszaka nem hozott kapást. Viszont ahogy besütített, Karesz megfogta az első harcsáját. Karesz úszós készséggel, még én fenekezővel horgáztam. Fogalmunk sem volt, hogy melyik lehet az eredményesebb, ezért tudatosan próbáltunk 2 különböző végszereléket. Megvan. Megvan. Aha. Nem is tűnik olyan rossznak ezt, nem? Aha, itt az első harcsa.
Nem kellett sokat várni, és Karesz egy újabb harcsát fáraszthatott. Eddig az ő szereléke bizonyult eredményesebbnek, de messze volt még a horgászat vége. Megjött az előző kis testvére. Szép nagy kagylókat találtunk, ezek finom belsősége hatalmas csábító falat a harcsáknak. Végre nekem is megmozdult a karikám, majd a bevágás is ült. Megy a kapás, ez a karika fölfelé, nézd be. Kapás. Megvan. Meg. Oké. Itt van nekem is egy szép kagylós harcsa. Nem egy óriás, de hát tudjátok, aki kicsit nem becsüli, nagyot úgysem fog. Már javában benne voltunk az éjszakában, jó fáradt is voltam, és talán egy kicsit el is bóbiskoltam, amikor Karesz szólt rám. Gábor! Ez megvan! Megvan, nem? Jön felém, aha. Ez nagyobb bacska. Ne vegyem ki az úszósokat? Az egyik van csak útba. De az alatt átmegy. Aha. Ez igen. Ez jó halám. Gyorsan tekerd, jó? Összeszedte. Látod? Jó, el kell vágnunk. Hát kivesszük gond nélkül. Jó, mindegy. Akkor azt hagyjad is, akkor... Felkapókart felnyitottam, így nem fog aggatni. Közben egyébként meg sodródunk.
Már késő. Összette az úszósat. Rátekerte a főzsinórját. Az igen. Ez nagyon bocska. Hú, ez jó harcsa. Azán bizony. Először tekert mindent. És elszakította. Ilyet? Nem szakította el, hanem leakadt. Ez már a második nagytestű harcsám, amelyet elveszítettem rövid időn belül a Tiszatavon. Pedig ott volt a kezem a szájában, de nem tudtam kellőképpen megragadni. Hajszálon múlott, hogy megfogjam és kiemeljem. Annyira biztos voltam benne, hogy ő már megvan, ő már a miénk, hogy fel sem merült bennem, hogy leakadhat. Illetve a rátekeredett további zsinórok miatt nem is láthattam rendesen, hogy rosszul van akadva a horog. Talán kicsit türelmesebbnek kellett volna lennem. Nem kellett volna ennyire erőltetni a harcsát, és akkor talán csónakba kerülhetett volna. Ha mindegy, ebből az esetből is tanultam, okultam. Persze az éjszaka folyamán több kapás már nem jött, így szomorúan, keserű szájízzel tértünk korahajnalban nyugovóra. Azok, akik az elpusztult, csalizásra használt, illetve vízen sodródó kagylók tetemei miatt aggódnak, azoknak megnyugtatásul szeretném elmondani, hogy ezek mindegyike az inváziós amúri kagyló teteme. Ez a kagylófaj a 20. század 60-as, 70-es éveiben került be Magyarországra a kelet felől érkező halszállítmányokkal, és hazánkban inváziós fajjá lépett elő. Ma már szinte az összes hazai vízben megtalálható. Elpusztulása azonban abból adódik, hogy nem őshonos Európában, így Magyarországon sem. Vizeinkben él egy őshonos vízi atkafaj, amely a kagyló köpenyét átfúrva bejut az állat testébe. A köpenyen található sérülésen keresztül a bakteriális fertőzés alakul ki, ami végül a kagyló pusztulásához vezet. A jelenség azért nyáron fordul elő, mert a meleg vízben a baktériumok gyorsabban szaporodnak, így a fertőzés lefolyása is hamarabb végbe megy. Az őshonos kagylófajták alkalmazkodtak a kártevőhöz, így bennük nem okoz ez kárt. De tetemük nem vész kárba, utolsó darabig elfogyasztják a halak. Egyébként a vastag páncélja miatt nehezen is tudnának hozzáférni, így meg csak ki kell szippantani a héjából, és már fogyasztható is. Ilyenkor szinte minden hal, így a harcsa is ezt eszi. Igazi ünnep ez a harcsahorgászok számára, amelyre sok százan érkeznek az ország minden részéből ekkortájt ide. A kagylók begyűjtése egyébként rendkívül egyszerű ebben az időszakban, hiszen a vízfelszínen sodródnak, és csak alájuk kell meríteni, aztán kivenni. Ehhez egy egyszerű merítőháló tökéletesen megfelel. És hogy kerülnek a vízfelszínre? Hát ugye, ahogy elpusztulnak, ahogy elindul a rothadási folyamat, gáz képződik a testükön belül, és ez a gáz olyan nagy felhajtóerővel bír, hogy ezt a nehéz kagyló testet és a benne található értékes finom husit felemeli a víztetőre. Jó tanácsként mondom el, hogy lehet egyébként a nagy nyílt vízterületen is kagylót gyűjteni, sok-sok kilométert megtéve és néhány kagylót üldözni, de a legtöbbet egyértelműen a szélirányt figyelembe véve a süllyonmezők környékén lehet találni. Ugye ezekre rásodródik, és itt nem tud tovább száguldozni, a növényzet megfogja, már most is látok egyébként 2-3 darabot, itt sokkal gyorsabban be tudjuk gyűjteni a szükséges csalizásra szánt kagyló mennyiséget, és több idő jut a horgászatra, mehetünk a harcsákat kergetni. Persze miközben megyünk a horgászhely felé, hogyha látunk a víztetőn sodródó kagylót, azt sem hagyjuk elveszni, begyűjtjük.
A megszedett, vödörbe helyezett kagylókat mindenképpen vízben kell tárolni, különben kiszáradnak és használhatatlanná válnak. Viszont az is nagyon fontos, hogy egy-két napnál tovább már nehezen tarthatók el, illetve hogyha megvan a kellő mennyiség, akkor is célszerű ezt letakarni és árnyékos, hűvös helyen tartani. Hogyha túlságosan sokáig érlelődik, finoman szólva a kagyló, akkor már átcsap egy olyan állagba, amely horgászat során is nehezen használható, illetve hát gyomor kell hozzá. Így is egy kicsit olyan, hát gusztustalanok, nem tudom másként mondani, amikor belenyúl az ember ebbe a tömény kagylóhúsba, és ezt akarja horogra tűzni, illetve joggal merülhet fel a kérdés, hogy esetlegesen nem-e hordoznak valami fertőzést, ami az emberekre is veszélyes lehet. Hát erről nincs tudomásom, és bízom benne, hogy valóban nem veszélyes ránk, emberekre, horgászokra. A kagylóhéjból kifordított húst az izmosabb felénél kell megtűzni, ez ugye a kagyló összezáró izom, az összes többi az pedig ugye hát bélrendszer. Ez az a kemény hús, ami megtart, ami kellően horogáló, de egy nagyobb kagylónál mindenképpen célszerű ezeket a puhább részeket is horogra úgy feltűzni, hogy a dobást kibírják. Attól függ, hogy mekkora horgot használunk, célszerű azt szépen tele tölteni, minél több kagylóhúst rátűzni, mert így lesz igazán fogós és incsiklandó. És hát egy nagy harcsa szájába nem tudunk akkora kagyló mennyiséget feltűzni, hogy ne férjen az bele. Ez a nagy cupák, ez a nagy csokor kagyló így horogra tűzve is megőrzi lebegő képességét. Nézzétek, csak a vízre teszem. Ott lebeg. Közben ugye az ólom, amely a végszeléken rajta van, ez egy 150 g-os ólomnehezék, azért nem süllyeszti és húzza be a víz középső rétegébe ezt a csalit, mert itt mindössze 1 méter a víz mélysége, amely pont azonos a horogelőkém hosszával. Nyilván, ahol a víz mélyebb, ott természetesen ezt már be tudja húzni a víz középső rétegeibe. Az úszós szereléknél viszont nincs kérdés, ott minden esetben a vízfelszínen van felkínálva a csali. Az úszó azért kell, illetve az alatta lévő ólomnehezék, hogy viszonylag nagy távolságba tudjuk eldobni a csónaktól a végszereléket, és pont mind ahogy most is hullámzik, sodródik a víz, akkor engedni kell, hogy minél nagyobb területet tudjon bejárni ez a finom csali. Nincs két egyforma nap, a Tiszatavon meg aztán végképp. Tegnap ilyenkor egy szál pólóba ültünk a csónakban, 33 Celsius fok volt, míg most jó, hogyha eléri a 20 Celsius fokot. Eddig folyamatosan megállás nélkül esett, szinte a vízre rá se lehetett volna jönni. Hát mindegy, nekivágunk, bízunk benne, hogy ez a lehűlés nem vette el a harcság kedvét, illetve még meg kell szednünk a kagylókat is. Igyekezzünk is. Ott egy kagyló. Ó, már itt is van. Egyet se hagyjunk elveszni. Besodródott valószínűleg a nyílt vízről. Ó, de jó. Egy már van. Jól néz ki ez a súlyommező itt.
tegnapi nap folyamán ezt a kapásjelző karikát használtam, súlyozva van, pálcikaólom van hozzáragasztva, azzal van megnehezítve, de kettőt is sikerült bevágás közben elveszítenem, miközben ugye a harcsa megrántotta, vagy bevágtam, és erről a műanyag részre egyszerre lecsúszott, és mivel súlyozott, persze azonnal elsüllyed, és ezen gondolkoztunk Karesszal az este, illetve hát a korahajnal folyamán, hogy hogyan lehetne ezt helyettesíteni, és csináltunk ilyen nehezített csipeszes kapásjelzőt. Ezt fogom most rátenni a főzsinórra, ezzel fogom lesúlyozni. Ez lesz a kapásjelzőm. És hogyha le is válik, mert le is kell, hogy váljon bevágás közben, ezzel a zsinórral szépen vissza tudom majd húzni. Viszi. Ez megvan. Ez gyors volt, hallod? Ott a másiknál is. Készüljé. Mindjárt elviszi a másikat is. Láttuk, ahogy a harcsa rábuffantott a kagylóra, majd a következő pillanatban elhúzta az úszót. Először mellé vágott, aztán végül nem hibázott. Szép nagy. Eléri szerintem a 2 kilót. De megvan. Ügyes vagy, Karesz. Életet harcsája kezembe. Az igen. Lefotózlak, jó? Utókornak meg tudjuk őrizni, hogy mutatni, hogy ilyen szép nagy halat fogtál. Szép, ügyes. Az információk begyűjtése során arra kellett rájönnünk, hogy ennek a tiszatavi kagylós horgászatnak is pont annyi szakértője van legalább, mint a magyar fotballnak. Szóval ehhez mindenki ért, és mindenki jobban tudja, mint a másik. Megosztanak a vélemények, hogy melyik az eredményesebb, az úszós horgászat, vagy pedig a fenekezős kagylós horgászat. Mi még ebbe egyértelmű állást nem tudunk foglalni, ha csak a tegnapi éjszaka eredményeit vesszük alapul, akkor pont 4-4 kapásunk volt mindkettőnknek, volt oltott kapás is, ugye? Szóval egyelőre döntetlen az állás, ezért a ma estének is úgy vágunk neki, hogy 2 fenekezőkészséggel és 2 úszós készséggel horgászunk. Aztán, hogyha egyik kiemelkedőbb módon működik, mint a másik, akkor természetesen váltunk, és azt a szereléket fogjuk majd használni. Itt van a kapás. Nincs. Nekem is megjött az első kapásom, még a sötétség beállta előtt. Szépen húzta fölfelé, de nem akadt meg. Ebben a kagylós harcsázásban ez benne van, de ez is jelzi, hogy jó helyen vagyunk. Kapcsolsz a villanyt. Ez komoly lesz. Egyelőre ő húz. Érzem, hogy valami akadót fogott, de ez utána kell menni. Érzem, hogy a zsinóra ilyen tuskon dörzsölődik.
benne az akadóba. Hú, gyerünk utána. Ja. Utána kell menni, nincs ketmec. Rajta lehet még. Fú, de durva. Nem az olmot, hanem a kapcsot. Oké. Tépd már azt is róla. Fú. Nincs más opció, zsinórra kell húzni. És azt megpróbálni kiszabadítani, ha lehet. Ja, nem. Aha, itt van a harcsa. Megvan még a hal. Itt van még. Várjál. Szerintem alattunk van a hal. Ezt próbáljuk meg ezt leszedni róla. Az éjszaka kellős közepén, Súlyonmező sűrűjében egy óriás harcsával küzdök. Fú. És még nem látjuk, hogy hol a vége, és hogy hol a hal. Aha, ott van előrébb. Hú. Ezt próbáljuk megint kiszabadítani. 20 méterrel előrébb a hal. Fú, te jóságos ég, milyen küzdelem. Ott van már a hal előttünk. Kareszkám, ha ezt megfogjuk. Ott a harcsa, látom. Ha ez itt kiszabadul, akkor válik elérhetővé a hal. Nagyon erős még a súlyom, ilyenkor egyszerűen nem lehet eltépni a szárát. Aha, ott a harcsa. Úristen, mekkora vagy! Figyeld, most tudom húzni. Súlyonmezővel együtt. Vedd fel a kesztyűt. Itt van. Ez nem piskóta. Hatalmas jószág. Jó, valahogy ezt le kéne ezért műteni róla. Az nem fog menni. Na hallod? Egy adag lejött. Csak azon kell dukkolni, hogy jól akadjon a horog. Itt a feje. Próbálj meg belenyúlni. Hú, pedig nem sokon múlott. Itt forgolódik a jószág.
Nem fogod tudni megszorítani a fejét, próbáld meg elérni. Próbálj meg lenyúl a szájában, nincs sok esélyünk, hogy beemeld. Másik kezeddel. Seréljünk? Próbálj meg ilyen kiemelni. Nem az a baj. Markold meg. Markold. Azaz, Karesz. Azaz. Úristen, mekkora vagy. És bent van. Azt a mindenségit. Ez már bent van. Hallod? Ez több mint 2 méter. Kareszkám, gyere ide! Fogom. Istenem! Ennyi szívás után csak meglett, itt van! Szerencsére nem voltunk túlságosan messze a parttól, és Karesszal közösen úgy döntöttünk, ha már lebirkóztuk ezt a hatalmas harcsát, és végre csónakba tudtuk emelni, akkor méltóképpen szeretnénk ezt megmutatni, majd természetesen a lehető leggyorsabban visszaengedni. Kihívás úgy megtartani, hogy mutasson is valamit. Hosszát tekintve biztosan veszem, hogy eléri, vagy meghaladja a 2 métert. A súlya pedig szerintem nem sok. Közel az 50 kilóhoz. De lehet, hogy még több is, mint 50 kiló. Rakjuk le. Óvatosan tegyük le, igen. Hú, babám, de nehéz vagy. Hadd mutassak néhány érdekes dolgot. A fejére halpiócák tapadtak. Ezeket majd leszedegetem. De nem is olyan könnyű. Jó, rá cuppantak. Amit már biztosan tudok, megtanultam a korábban kifogott nagy harcsáim esetében, hogy ez a hatalmas melluszony, amelynek az első sugara ilyen barázdált, csontos, kemény, ez biztos, hogy egy hímet jelent, a fészek készítésnél veszi ennek hasznát. Ha pedig még volna kétség afelől, hogy esetlegesen ez valóban fiú-e, akkor csak el kell jönni ide erre a testrészére, amely egyértelművé teszi, hogy ez egy tökös fiú. Ez nem kérdés, hogy egy nagy és erős hím a környék ura, amely megtisztelt minket, és a horgunkra akadt. Fú, de boldog vagyok. Leírhatatlan öröm és boldogság egy ekkora hal megfogása és visszaengedése. Meg vagyunk, szerintem engedjük is vissza mielőtt. A Tisza-tó soha, de soha nem volt egy egyszerű víz. A lehető legnagyobb alázattal kell mindig megközelíteni, kitartónak, türelmesnek kell lenni. És itt van. Ilyen csodaszép halakkal ajándékoz meg. Nem volt kérdés, hogy a visszaengedést azt vízből szeretném megvalósítani, hiszen nyár van, sokkal kellemesebb most a vízben lenni, és innen a halat visszaengedni, mint a parton, ahol beöltözve is vacogtunk, némi túlzással. Ki sem megyek a vízből. Drága harcsám! Köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Köszönöm, hogy itt voltál. Ideje elbúcsúznunk egymástól. A harcsahorgászat és a vadvízi horgászat eredményességét számos alkalommal megtapasztaltam, hogy a helyválasztás alapból eldönti. Na most jó hír azoknak, akik egyébként
ezeknek a vizeknek nem tudják olvasni annyira a jeleit, és nem tudják pontosan meghatározni, hogy vajon hol kellene a kagylós harcsázás során próbálkozni. Például itt van, mindjárt kitágul előttem a tér, ez a hatalmas nagy nyílt vízfelület. Itt van ez a Porosztói medence, amely jól szemlélteti azt, hogy na most akkor hol is kell valójában leülni? Hol kell a harcsákat keresni? Nos, a jó hír az, hogy tulajdonképpen bárhol próbálkozhatunk ebben az időszakban, akár a teljesen jellegtelen nyílt vízfelületeken, vagy a klasszikus, mondjuk akadókkal tarkított tuskos részeken, súlyommezők szélén, nárasok környékén. A harcsa, mint tudjuk, akár a 20-30 cm-es vízbe is képes kimerészkedni, főleg, hogyha mondjuk nagy mennyiségben torlódott ott össze a kagyló, és azt közben szívogatja, és meg akarja enni. Persze nyilván a nagy harcsa specialisták gondolom most megmosolyogják ezt, hogy nekik megvan a tuti fix ideájuk, hogy csak itt és csak ott lehet harcsát fogni. Míg a következő nap jön egy amatőr, aki életében először próbálkozik kagylóval harcsára, leül a medence közepén, és megfog élete első harcsáját. Jó napot kívánok! Az ideológia már is megdőlt. Na és akkor mindezek után hol fogunk most megállni? Hát igazából még nem tudom, mert az elmúlt 2 nap teljesen máshol álltunk meg. 2 különböző területet horgáztunk meg, és mind a 2 helyen sikerült harcsákat fogni. Amit viszont minden alkalommal figyelembe veszek, amely mellett nem lehet elmenni, az az aktuális széljárás. A legjobb részek egyébként, most például észak-keleti szél fúj, pont a másik oldala a tározótérnek, illetve ennek a medencének, ahol nagy valószínűség szerint sodorja a kagylókat. Tehát a szélcsendes hely, ami ugye nekünk horgászoknak ideális, az szerintem harcsázás szempontjából éppen nem jó, míg a másik oldala a tározónak, ahova átsodorja, átfújja a szél, a hullámzás a kagylókat, szerintem az sokkal eredményesebb lehet, úgyhogy most mi átmegyünk a medencének a másik felére, és ott próbálkozunk. Berúgáskor néhány felesleges rész leválik, a puha sérülékeny része horogról lehullik, de az izmos, kemény része, húsos része, ami egyben még lebeg is, az a horgon marad. Legalábbis ebben bízunk. Bizonyára sokakban felmerül a kérdés, hogy miért késő délután ülünk csak lehorgászni, napközben miért nem próbálkozunk. Ennek 2 nagyon egyszerű oka van. Az egyik az, hogy normál esetben, jó, az éppen az elmúlt napra nem igaz, de normál esetben, ugye a nyári időszakban napközben olyan meleg van, hogy a vízen az szinte elviselhetetlen. A másik, ami egy nyomósabb érv, az pedig az, hogy a harcs az egy óvatos ragadozó, és főként a nagyobbak előszeretettel az éjszakai időszakban aktívak, tehát amikor megnyugodott a víz, amikor teljesen bestétedett, akkor indulnak elsősorban táplálékszerző körútjukra, és akkor lehet a kapásokra számítani. Persze kivételek mindig vannak, hiszen látunk csodás fogásokat nappali időszakban is, de mondjuk ez olyasmi lehet, hogyha hasonlítani kell valamihez, mint a Dunai nagyponty horgászat, amikor ha jól összeszámolom, mondjuk 10 vagy mondjuk akár 20 pontyból jó esetben fogok egyet napközben, az összes többit azt éjszaka. Szóval szerintem nagy harcsát a Tiszatavon egyértelműen éjszaka, és úgy az éjfél utáni időszakban lehet fogni. Ezért vagyunk most mi ebben az időszakban itt, talán még egy óra hossza van a sötétedésig, aztán kezdődik a harcsás időszak. Bízunk benne, hogy ez az éjszaka is ad 1-2 vagy akár még több termetes harcsát.
A megszokottól eltérő módon, ahogy a nap eltűnt a látómezőn, azonnal egy erőteljes kapásra lettem figyelmes. Annyira váratlanul ért a kapás, hogy majdnem kirántotta a botot a hal a csónakból. Mint már korábban mondtam, nincs két egyforma nap. Beleugrott a susnyásba, de talán nincs annyira sűrű, mint a tegnap esti hal. Tudom mozgatni. De jó az az erős felszerelés, hallod? Puh. Enélkül nagy bajba lennénk. És hihetetlen, hogy még be sem sötétedett. Már a szürkületkor megérkezett az első komolyabb jószág. Szuper. Ne vegyünk ki botokat? Nem kell. Szerintem ez útba lesz, ezt vedd már ki, légy szíves. De lehet, hogy még a két úszós is. Mindjárt kiszedegetem őket, az a biztos, jó? Ja. Most érdekes, nem rugdal. Remélem, hogy rajta van még. Vagy csak a súlyom tompítja le. Itt vagyok, segítek. Van alatta valaki? Nem tudom. Ott lesz a harcsa. Ha van, akkor arrébb van. Legalábbis bízom benne. Na most figyelj, mert mindjárt ugrik. Itt van, aha. Csak kicsit megnyugodott a... Ja, aha, letompította. De szép harcsa ez is, hallod? Ide tudod fordítani majd. Az első nap elkövettem azt a hibát, hogy nem paskoltam meg a harcsa fejét, és úgy akartam kivenni. Tegnap te már nagyon jól csináltad, mert nem nyúltál egyből a harcsa szájába. Sokan persze nem tudják, hogy miért kell megpaskolni a harcsa fejét, miért nem szabad egyből, még ha kínálja magát is, szájába nyúlva kiemelni. Hát pont azért, mert hogyha idegen tárgyat, konkrétan a mi kezünket érzékeli, akkor bizony még az utolsó erejét összeszedve visszatör, és az pont elég ahhoz, hogy ha nincs hol akadva horog, leakadhasson, mind ahogy ez velem is történt az első nap. Szóval ezért kell megpaskolni mindig kivétel előtt a harcsa fejét, mert így lehet csak nagy biztonsággal beemelni. Erre bírod fordítani, és akkor megnézzük, jó? Itt van már, úgy de jól van akadva, látod a szája sarkába. Kiköpte most a kagylót, amit evett. Na most paskold meg a fejecskéjét. Aha, így is történt. Megugrott. Oké. Lassan, lassan. Ez az. Hú. Jó estét kívánok, Tiszató! Gratulálok, Gábor. Megérkeztünk újfent. Nagyon nagy szerencsénk van, hogy már ilyen korai időpontban egy ilyen termetes, szép halat sikerült zsákmányolni. Pedig ahogy indult ez a túra, ami jó halom volt, az mind meglépett. De milyen jó, hogy nem adtuk fel, és tovább próbálkoztunk. És íme egy újabb gyönyörű halban testesedett mindez ki. Milyen kis picike hátúszonya van, bár ez a picike is ennek a nagy halnak azért már észrevehető. Köszi. Ez még az a méret, amit egy ember talán még meg tud tartani. Ez olyan közel 30 kg. Lehet, ahogy satszolom. Nagyon vaskos, nagy pocakú, erős harcsa.
Ez pont jó szög arra, hogy szépen visszaengedjem. Legszívesebben vele is vízbe mennék, de még messze az éjszaka vége. A jó kapás időszak csak most kezdődik. Nem vagyok tehetetlen, de bízom benne, hogy még akár jönni fog egy-két hasonló példány. És nincs váltóruhám. Kapás, Karisz, vissza botorat. Itt van. Karisz kicsit megszuszókál, de azért a hal az megvárta, míg elkapod. Ó. Annyi változott időközben, hogy azért elég látványosan megfigyelhető, hogy a fenekező végszerelék lényegesen nagyobb méretű halakat ad, és Karesztal megbeszéltük, hogy az egyik úszós készségét ő is átalakítja ugyanarra a fenekezős végszerelékre, mint amit én is használok. És lám, ennek meg is lett az eredménye. Egy szép harcsát fáraszt. Na, kivehető vagy? Igen. Majdnem. Ez az. De jól akadt a horog. Kis akasztó morgott a szájából. Karesz itt a harcsád. Gratulálok hozzá. Tiszatavi harcsás horgászatainkat tudatosan kezdetben 2 fenekező és 2 úszós végszerelékkel kezdtük meg. Ez áll egy nagyméretű horogból, amely közvetlenül a főzsinórra van felkötve, így nincs gyengítési pont, és a lelke a 35 g-os úszó, amelynek a besúlyozásához szükséges ólom mennyiség, az közvetlenül az úszó alatt található, és gumiütközökkel van megütköztetve, így tetszés szerint szabályozható az, hogy milyen távolra engedjük el a csalit az úszótól. Azt gondolom, hogy az a 120 cm körüli távolság, de lehet ez persze több is, az a minimum, ami kell ahhoz, hogy a harcsa ne érzékelje az ellenállást, ne lássa, ne tapasztalja meg az úszó közelségét. Ugye ennek a szereléknek a lényege, hogy itt a csali minden esetben a vízfelszínen sodródik, és onnan cuppantja le a harcsa. Az első pár napban azt mondhatom, hogy talán a kapások száma úgy egyenlő volt, de nagyon gyorsan egyértelművé vált, hogy bármennyire is hatékony az úszós végszerelék, a nagyobb testű harcsákat a fenekező végszerelék adja. A fenekező végszerelék horogelőkéje egy kicsit rövidebb, maximum 100 cm, de időnként ezt 80 cm-re is levettük.
annak függvényében, hogy milyen vízmélységben horgásztunk. Két fontos elemét szeretném még kiemelni. Az egyik az az ólomtartó gubancgátócső, amely lecsatolható. Ez nagyon nagy hasznunkra volt, amikor a legnagyobb harcsát fárasztottuk, és a fárasztás közben, amikor elérkeztünk ahhoz a ponthoz, amikor ez már megérinthető volt, akkor Karesz ezt le tudta csatolni, így garantáltan nem akadt bele semmibe, nem bonyolította a fárasztást, sőt, így tudtuk nagy biztonsággal a csónakhoz húzni, mert nem akadt el. A másik talán szokatlan, még harcsahorgászatban sem gyakran használt méret, ez a 12/0-ás horog, amely viszont egyértelműen azt mondhatom, hogy nem zavarta a halakat, hiszen ez tele volt teljes egészében tömve kagylóval, sőt, talán pont ez adta a csáberejét és a még nagyobb fogósságát, hiszen ezen extrém nagyméretű kagylóbél volt, teljes egészében elrejtve a horgot, imádják a harcsák. Kivegyem az úszót. Hát igen, ez megint hatalmas. Benne a súlyommező kellős közepébe. Csú. Hogy zúg zsinór a növényzeten. Hallottam több rablást is egyébként a súlyommező sűrűjében. Úgy voltam vele, hogy nincs veszíteni való. Amilyen távol csak tudtam, bedobtam oda. Most nem a súlyommező szélébe volt, hanem benne a sűrűjébe. És onnan jött ez a kapás. Jó, hát nem csoda, hogy egyből a még sűrűbb részek felé vette a menekülést. Kemény játék. Bele kell rendesen kapaszkodni. Most elszakadna a zsinór. Hanyat esnék be a vízbe. Aha, már látom, hogy hol húzom. Rátekeredett szegény, úgy látom. Ez egyben áldás és átok is. Mert nyilván leblokkolja a halat. De ugyanakkor meg, nem tudom, itt van egy 30-40 kilós hal. Plusz ugyanilyen mennyiségű zöldség, amivel meg kell küzdenem. Te jóságos ég, csoda, hogy kibírtam húzni ezt a óriási mennyiségű súlymot. Alig bírom már húzni. Megpróbálom behúzni. Oké. Segíts! Szuper. A fárasztás intenzitása alapján azt hittem, hogy még nagyobb lesz, mint a tegnap éjszaka fogott óriási harcsám, de nyilván itt a súlyomnak, illetve a zöld növényzetnek a össztömege és mennyisége alapján volt persze sokkal nehezebb a hal, de azt gondolom, hogy semmi okunk nem lehet a panaszra, hiszen 3 szép harcsát sikerült fogni ezen az éjszakán. Fantasztikus nap volt, fantasztikus éjszaka volt. Aztán, hogy már olyan 2 óra környékén járat az idő, ideje nyugovóra térnünk. Visszaengedem ezt a szép harcsát, és menjünk vissza a szállásunkra. Karesz, figyelj csak! Itt vannak a kagylók. Nem hagyjuk ám itt ezeket elúszni, kapd el azt is. Most, hogy lehajultam ide a csónak peremére, akkor láttam. Ja. Most jöttem észre, hogy nézd csak. Itt is vannak halpiócák a feje tetején.
morogsz rám egy kicsit, ne haragudj rám, mindjárt visszaengedlek. Ez volt eddig a legeredményesebb és legjobb harcsás éjszakánk a Tiszatavon. Fantasztikus éjszaka volt. Az idei nyár talán utolsó harcsás bevetésére készülünk Karesszal. Júniusban kezdtünk, júliusban folytattuk, és már augusztus van. Minden alkalommal más körülmény fogadott minket. Most, ami rendkívül szembetűnő, hogy itt a csónak környékén nagyon sok zöld növényzet van, illetve a kikötő szinte teljes területén. Bízom benne, hogy a nyílt vízfületeken, a medencékben azért nem hatalmasodott el olyan mértékben, hogy lehetetlenné tenni a horgászatunkat, ki fog derülni. Nagyon a végét járja már ez a kagylós harcsázás, pontosabban a csali begyűjtése. Alig találtunk kagylót, hát szinte az egész délutánunk ráment, hogy tudjunk annyit szedni, hogy érdemes legyen leülni, és hát a nappár látómezőn lebukott, mire megtaláltuk azt a helyet, ahol úgy gondoljuk, hogy érdemes próbálkozni. De hát miért is tartana egész évben ez a kagylós harcsázás? Elkezdődött július elején, aztán bő egy hónapig tart, és ami fel akarta dobni a pacskert, az bizony a vízfelszínen végezte. Bele sem merek gondolni, hogy hány tonna kagyló pusztul el itt a Tiszatavon egy évben. És amikor az emberek azt gondolnák, hogy valószínűleg az utolsó darabig mind elpusztult, akkor a következő évben pont ugyanennyi, vagy még több pusztul el. Tök érdekes egyébként ez. Na mindegy, igyekeznünk kell, bár szerintem a legjobb időszakban vagyunk most jelen pillanatban itt, és hamarosan bestételik, és remélhetőleg még csípünk el néhány harcsát, de ezért vagyunk itt. Gábor, elvitte a botodat. Meg is van. Megvan? Meg. Vagy valami hínár. Nem érzem, hogy rugdalózna. De tudod, hogy bármi megtörténhet. És magától nem húzódik fel a kapásjelző. Ez valami hínár lesz. Na, megörültem. Csomó. Szép nagy hínárcsomó. Annyira buja a növényzet, bármennyire is látszólag ígéretes és tiszta volt a telep, hogy az áramló vízben rásodódj a szerelékre. Hát ettől incsiklandóbb cupákot nem is tudnék felkínálni nekik.
Ez is egy szép darab. Na igen. Itt van. Itt a harcsa. Már biztosra vettem, hogy egyetlen egy kapás nélkül megúsztuk ezt az éjszakát. És arra lettem figyelmes, hogy az úszós készségen egy durva lerántós kapás érkezett. És meg is van a harcsa. Ha nem is lesz óriás, de bizony ez harcsa. Ez már nagyon a kagylós harcsázásnak a vége. De szerencsére ez az éjszaka sem telik el kapás és harcsa nélkül. Amennyi kagyló csak ráfért a horogra, azt ráerőltettem. Itt van a szájából a sok kagyló. Na, gyere csak ide. Ez az. Fú, ott a rengeteg kagyló. Tökéletes rakadt a horog. Ez az. A dolog pikantériája, hogy hát én nem tudom hány alkalommal próbáltam az úszós készséget, eredménytelenül, így viszonylag gyorsan elengedtem, és eddig egyetlen egy értékelhető halat sem fogtam vele. Kivétel ez. Karesszal most úgy osztottuk el a felszerelést, hogy egy úszós, egy fenekezős, és lám, az úszós adta. Hát ez a szép ebben a horgászatban, hogy totál kiszámíthatatlan, de hát ettől is szép. Azt gondolom, hogy ez volt az idei nyár utolsó kagylós harcsája. Micsoda éjszakák voltak ezek. Puh. Zárszóként mit is mondhatnék? Mint talán azt, hogy mi magyarok büszkék lehetünk rá, hogy van egy Tiszatavunk. Az, hogy idáig eljutottunk és a Tiszatóban ennyi gyönyörű harcsára horgászhatunk, az többek között köszönhető a vízkezelőnek, a Tiszatavi Sporthorgász Kft-nek is. Védik a harcsákat, a vermelési időszakban nem lehet rájuk célzottan horgászni, védik az ívási időszakban, akkor sem lehet rájuk horgászni, illetve van egy országos szabály, 150 kg lehet a nemes halak össztömege, amit egy évben ki lehet fogni, ez természetesen itt is igaz, és a harcsára is érvényes, még akkor is, ha jó néhányan próbálnak kicsit ügyeskedni, és nem ritkán a 42 kilós harcsából másnap már csak 4,2 kg lesz. De ők bizony előbb-utóbb horogra akadnak, és többet a Tiszatavon nem horgásznak. De tudomásul kell venni, hogy itt sincs annyi, amennyi előbb-utóbb el ne fogyna. Miért nem védjük jobban e vízrendszer kapitális harcsáit is? Ne értsetek félre, most nem a francia Rhône folyó ellen, vagy a még ismertebb Ebro folyó ellen, vagy az olasz Pó folyó ellen akarok kampányolni. De mi a francia kell nekünk külföldre menni, hogy végre egy igazán nagy kapitális harcsát fogjunk, amikor van nekünk egy Tiszatavunk, van egy Tiszánk, van egy Dunánk. Nagyon sok horgászegyesület és tógazda már meghozta a döntést. Jobban védik a tavuk kapitális harcsaállományát, mint a pontyokat. Miért nem védjük ezt, és mondjuk miért nem határozunk meg a nagy természetes vizeken is egy olyan limitet, ahol mondjuk 180 cm-nél nagyobb harcsát nem lehet elvinni? Ne értsetek félre, nem a hal elvitel és a halfogyasztás ellen akarok kampányolni. De újfent, megismétlem, ha nem védjük ezeket az öreg kapitális jószágokat, ha nem engedjük vissza az igazán nagy, hatalmas harcsákat, akkor előbb-utóbb elfogynak, és nem lesz mire horgászni. Kíváncsian várom, hogy mi a véleményetek erről, írjátok le a kommentek alatt, hogy ti hol húznátok meg azt a határt, amely fölött kötelező jelleggel vissza kellene engedni a nagy harcsákat.